Már a város költségvetésének februári tárgyalásakor kérte a körzet képviselője, rendeljenek forrást a Szolnoki úti játszótér bővítésére. Nagyon sok a pici gyerek itt, a kórházba érkező gyerekeket is sokszor idehozzák, kicsit kikapcsolódni a szülők. A legkisebbek számára alkalmas játék azonban nem igen volt ezen a téren. Akkor nem született erről pozitív döntés, áprilisban azonban igen. Az viszont már az év elején eldőlt, hogy ennek a játszótérnek is megújul a kerítése. Ahogy a város többi részén, itt is elhasználódott, már megérett a cserére. A kerítés megújításán már az utolsó simításokat végezték tegnap, és ezzel együtt elkezdődött most már egy új játszóeszköz telepítése is. Hamarosan készen is lesz, de ez nem azt jelenti, hogy rögtön használni is lehet, mondta a városrész önkormányzati képviselője László Ágnes. Én azt szeretném kérni az itt lakóktól, illetve erre a játszótérre érkezőktől, hogy egy-két héten keresztül még kerüljük el ezt a játszóeszközt, hiszen ennek az átadásnak van egy folyamata. A betonnak száradnia kell, illetve a játszóeszköz használata akkor biztonságos, hogyha már a hivatal a szükséges papírokat elintézte, és hivatalosan kijelentette, hogy a játszóeszköz használható. A játszóeszköz hivatalos neve Minigemini Extra, egy kéttornyú vár, csúszdával, mászókával, egyensúlyozást fejlesztő kis híddal, a két tornyot pedig egy kis alagút köti össze. A kisebb gyerekek tehát könnyen használhatják, ráadásul a kevésbé magas anyukák is biztonsággal elérik gyermeküket, ha szükséges. A fejlesztés a tervek szerint az új játszóeszközzel nem fejeződik be. Nem fejeződik be itt a játszótér fejlesztése, hiszen nem sokára egy nagyobb 3x3 méteres homokozó kerül kialakításra, mivel a jelen pillanatban használatban lévő homokozó nagyon picinek bizonyult a sok gyereknek, és maximum 2-3 gyerek, de ők már nem túl kényelmesen tudnak játszani, így ez a lakossági kérés is meghallgatásra került, és hamarosan új homokozóval bővül a játszótér. Hamarosan tehát ezt a homokozót egy nagyobb váltja majd fel. Az új játszóeszközt pedig egyelőre elkerítik, de ahogy engedély lesz rá, rögtön használatba is vehetik a gyerekek.